barátja Gömbös Endre kérésére sikerült megmentenie. Gimnáziumi osztálytársam, haverom szerzeménye ez az épület olyan tekintetben, hogy ő találta meg itt a Pécsei hegyoldalban ezt az épületet, ami olyan szinten volt rom, hogy itt nem újjáépítésről, hanem rekonstrukcióról kell tulajdonképpen beszélnünk. Maga az épület egy tipikus balatonfelvidéki módos parasztgazda présháza, annak tipikus vagy jellegzetes elrendezésével alul a pince, rajta a présház. Állt a homlokfala még, ami egy leégett rom volt eredetileg, és abból azért össze lehetett rakni, hogy körülbelül ez hogy nézhetett ki eredeti állapotában. Az ódon mi voltát az nagyon jól jelzi, hogy a homlokfal hátrafele dől, és fölfele pedig keskenyedik. Tehát statikai tekintetben ez nagyon jó, mert végül is a piramis elv alapján, ugyebár ami fölfele szűkül, az erősebb és tartósabb. Maga a felújítási folyamat, szerencsére a barátomnak volt az időben pénze, és akkor teljes erőben nyomtuk, tehát másfél év alatt készült el az épület. A Nemzeti Park különleges rugalmasságról tett tanúbizonyságot akkor, amikor hozzájárult ahhoz, hogy építési engedélyezési dokumentáció nélkül egy koszorúval megfogjuk fölülről az épületet, hogy ne essék szét. Ilyet én még tervezői pályafutásom során nem tapasztaltam a Nemzeti Park részéről. Na, tehát ennek köszönhető az épület megmenekedése, és annak, hogy az építtető szándéka egybeesett a Nemzeti Park szándékával, és egybeesett a tervező szándékával. És ez látszik itt az épületen. Kettő közül próbáltam választani, az egyik része a Káli medence volt, és a Pécsei medence volt a második terv, és végül is ennél maradtunk, itt találtam ezt a nagyon jó nyersanyagnak tűnő házat. Ez egy leégett ház volt, gyönyörű környezetbe, és ezt egy olyan 6 évvel ezelőtt megvettem. Egy egyszerű borospince volt, egy 200 éves pincével alatt, ami szinte érintetlen, tehát épek a falai. A felépítmény az teljesen leégett. Ezt próbáltuk először is tető alá hozni, tehát amilyen gyorsan csak lehet egy tetőszerkezetet kellett alkotni, hogy védje a pincét, mert félő volt, hogy az még 2-3 telet nem bír ki, mert állandóan ázott, és ehhez építettünk egy kicsi hátsó, tulajdonképpen ilyen konyha, fürdőszoba, spájz és egy vendégszoba részt. Én, mivel hogy lovakkal foglalkozom, a téli szezon Budapesten eléggé üres lovastéren, így aztán van időm télen is lejönni. Legalább 2 hetente, de általában hetente lejövök, fával fűtünk, 2 szép nagy kályha van. Villanyfűtés az elég drága lenne, úgyhogy erre kényszerülünk. Hogy miért csináltunk egy ilyen korhű építményt? Egyrészt nem lehet mást építeni, mert ez természetvédelmi és tájvédelmi területen belül található, valamint azért is, mert hát ez egy belső igény volt, hogy az ember ne túrjon bele az eredeti elképzelésbe, a Balatonfelvidék egységes építészeti, régi építészeti stílusát ne dúlja föl, és ezért inkább egy kicsivel több pénzt investáltunk bele, mint különben egy egyszerű felújításnál szükségeltetik.